Sziasztok! Üdvözlök mindenkit ebben a kis kicsomagolós videóban. Rendeltem a Lumenet-től néhány izzót az autóhoz. Például első helyzetjelző izzót azért, mert ledes van benne, és azért állítólag a rendőr leveheti a rendszámot, hiába, hogy sokkal jobb, sokkal szebben világít, fehérebb fénye van, tized annyit fogyaszt áramot, tehát energiatakarékos is, és minden tekintetben korszerűbb, mint a hagyományos izzószálas, izzó vagy villanykörte. Akkor is a törvénykezés, meg a szabályzás, meg a KRESZ nem halad a korral, ők még abban a tudatban élnek, hogy a lámpában abban izzónak kell lennie, és ha nem az van benne, akkor azért megbüntethet a rendőr, és le is veheti a rendszámot, ha éppen olyan cipő van rajta. Úgyhogy ezt elkerülendő rendeltem ezt a pár darab izzót a Lumenettől, amit most meg fogok mutatni kicsomagolós videó keretében. Na hát nagy nehezen sikerült felszaggatnom a rögzítéseket, úgyhogy elvileg már a doboz az bontásra kész. Egy kézzel, mert a tabletnek valamiért nem megy a front oldali kamerája, nem tudom azt bekapcsolni, és így nem tudom a tabletet letenni az asztalra, hogy két kézzel tudjak bontani, ti meg mindent lássatok folyamatában. Na, ilyen kis habok vannak benne. Térkitöltő, úgynevezett térkitöltő. Hogy miért a Lumenettől kellett megrendelnem az égőket, miért nem mentem be egy boltba? Hát bementem egy boltba, nem is akármelyikbe, hanem a Bárdihoz. Mert gondoltam, hogy a Bárdi, hát az egy ilyen nagy nevű, nagy cég, mindenféle alkatrészeket forgalmaznak, hát akkor ott biztos vannak olyan égők, amik nekem kellenek. Hát nem voltak, sőt, nagy kerek szemekkel nézett rám a eladó, hogy az micsoda, amit én szeretnék, mert ő még erről soha nem hallott, de hát ha van, akkor nézzük meg a gépben, és természetesen nem volt, illetve nem természetesen, éppen hogy nagyon nem természetesen, hiszen ilyen égőm már 15 évvel ezelőtt, amikor még a Toyotám volt, és benne voltam akkor a Toyota Klub nevű szervezetben, ott az egyes embereknek, akiknek fehér búrájú lámpájuk van az autójukon, már ők használták ezt a fajta égőt, mert ez egy esztétikailag szebb égő. Az a neve, ez pont nem az, na ez az. Az a neve, hogy diadém ennek az égőnek, amint látszik, ilyen króm vagy fehér színű, hát ilyen króm is, meg fehér is, mind a kettőnek lehet mondani. Az a lényeg, hogy fémgőzölt, és ilyen ezüstös színe van neki, és persze sárgát világít, ez egy irányjelző égő, sárgát világít, és ez arra van, hogy a fehér búra alól ne világítson ki a sárga színű égő, és ne nézzen ki úgy az autó lámpája, mint a tükörtojás. Ezt belerakjuk, és akkor fehér marad a lámpa, és sárgát fog villogni. És ezek nem LED égők, mielőtt még bármiféle hatósági szerv itten dörzsölgetni a markát, hogy majd majd milyen jó, megbüntetjük. Ezért, mert itt ezt bemutatta, és akkor majd mi meg elkapjuk, hát bizony gyermekeim, ez nem LED, hanem izzólámpa. Rá is van írva 5 wattos.
Ez az oldalvillogóba való. Nézzük, mik vannak ráírva. Ott van VY5V, diadém, króm, 12 volt, 5 watt, Osram gyártja. Osram.com és ECE minősítése van, ami itt van alul. Mindjárt oda viszem a kamerához. Tehát ott van az ECE, ami azt jelenti, hogy európai szabványnak megfelelő. Rittig nem talál fókuszt, a fene egye meg a mocskos pofáját, akárhogy is próbálkozom, de amikor így az előbb le volt téve, akkor szépen talált fókuszt. De most nem talál valami miatt. Mindegy. Nem is az a lényeg, ez ugyanúgy. Ott van rajta alul, az az ECE. Minősítés, tehát európai szabványnak megfelelő. Lámpába való. És ha minden jól megy, most még ki is cserélem gyorsan. Ez attól függ, hogy mennyire ült már ki a motor, mert most jöttem haza. Még forró motorú géptető alá nem jó nyúlkálni, mert akkor minden megégetheti az ember kezét. Fényviszonyok még éppen hogy adottak, úgyhogy lehet, hogy még kicserélem. Ezen kívül rendeltem tehát ezek az irányjelzőizzók, és ez az a úgynevezett napfényizzó, szintén izzó, nem pedig LED, amit sajnos a LED lámpa helyére be kell, hogy rakjak. Ne tévesztem meg senkit, hogy kék a búrája, nem kéket világít, hanem fehéret. Ez a kék búra, ez arra hivatott, hogy az infravörös, illetve a vörös tartományt azt kiszűrje a fényből, és ezáltal fehérebb a fénye. De ez izzó lámpa, úgyhogy ennek sárgás fénye lesz, nem úgy, mint a LED lámpának, aminek fehér fénye van. Nem tudom, talán meg is tudom mutatni. Kimegyek és bekapcsolom a LED-es helyzetjelzőt, és mellé bekapcsolom a tompítottat, mert a tompítottam is ugyanilyen kék búrájú, ugyanez a fajta, ez a Cool Blue Intense, ami ide van írva az aljára, tehát ugyanez van benne, mint tompított fényszóró, és elképesztően sokkal sárgább a fénye, még annak dacára is, hogy ilyen kék búrája van neki. És vettem még 2 tolatólámpát, azt nem most fogom kicserélni, szerintem majd hónap. Nagyon szép fényük van. A 2-nek legalábbis, amit láttam róla. Na, akkor megyek ki, és megmutatom, hogy mégis mi a dörgés ezekkel a dolgokkal kapcsolatban. Tehát találkozunk mindjárt. Tehát itt vagyok az autónál, és amint látszik, az irányjelző izzó az sárga, de fehér a fényszóró. Búra, lámpa búra. Másik oldalt ugyanúgy, úgy néz ki, mint a tükörtojás. Az autó lámpája, illetve az oldalvillogók is hasonszörűen ugyanez a téma. Ott a sárga benne szépen, a szép tojás sárgája. Bekapcsolom mind a 2 lámpát. És amint látszik,
Ugye a két középső az a ledégő, a szélső az pedig a tompított fényszóró, és jól láthatóan a ledégő az sokkal fehérebb, mint a tompított. Közelebb menve, ez a legjobb szög. Ha így fölülről nézünk le, akkor aztán egyértelműen látszik, hogy sokkal sárgásabb, mint a LED. Innen nézve is. De hát a bürokrácia malmai nagyon lassan őrölnek, és ahogy annak idején 20 évvel ezelőtt tűzzel, vassal büntették azt, aki pótféklámpát rakott fel az autójára, ugye a harmadik féklámpának, most már kötelező az autón a pótféklámpa. Tehát azért haladnak a korral, csak nagyon lassan. Hát most éppen a ledégőket tiltják, mert ugye az korszerű, és nehogy már korszerű legyen az autód, és nehogy már te haladjál a korral. Tehát ezek olyanok, mint az ólom csizmát viselő dinoszauruszok, ezek olyan lomhák. Úgyhogy majd idővel ez biztos fog változni, de most egyelőre még ez a szabály, és ezt kell követni. Egyébként szép az a ledégő, így vettem én már az autót, tehát az előző valamelyik tulaj rakta bele. Csak ahogy nézegettem az interneten, ez nem szabad vele közúti forgalomban részt venni, hanem csak off-roadon, tehát hogyha erdőbe járnék vele, vagy mit tudom én, a szántóföldön mennék ki a szőlőbe, dűlőutakon, akkor világíthatnék ledégővel, de az országúton nem, ahol számítana, hogy lássak, ott nem világíthatok vele, csak ott, ahol kevésbé számít. Na de hát ez van, ezt kell szeretni, vagyis, hogy ezt muszáj szeretni. Úgyhogy ez van, akkor találkozunk az izzólámpa kicserélős videóban. Sziasztok!